Megkerestük Isztambul legjobb kebabját, átkeltünk Ázsiába ezért, és egy teljesen más világba csöppentünk. Közelebb úgy fogok felszállni, hogy így bevetődök az emberek közé, és fellökök mindenkit a fenébe. Sziasztok srácok, megyünk már a villamoshoz, egy jó reggeli után vagyunk, és rohadtul tűz a nap, úgyhogy én azt gondolom, hogy ma még melegebb lesz, mint tegnap volt, de ez nem baj, nagyon örülünk a napsütésnek, kis D-vitamint szívunk magunkba. És ahogy tegnap ígértük már nektek, megyünk az egyiptomi bazárba. Gyerünk és fedezzük fel! Azért ilyen se történt még velünk, hogy itt állunk a villamos megállóba, viszonylag sokan voltak a villamoson, basszus, és hallod, föl akarunk szállni, és senki nem akart beengedni, engem odaszorított az ajtó, aztán visszaléptem. Én nem tudom, legközelebb úgy fogok felszállni, hogy így bevetődök az emberek közé, és fellökök mindenkit a fenébe. Itt azért másképp kell viselkedni az emberekkel, más a mentalitásuk, és hogyha ilyen kicsit ilyen visszafogott vagy, akkor sajnos eltaposnak, úgyhogy határozottnak kell lenni, határozottan föl kell szállni, mert elkövettük azt a hibát, amit Svájcban szoktunk, hogy ugye udvariasak próbálunk lenni másokkal is, hogy mindenki fel tudjon menni, szállni kényelmesen, hogy senkit ne lökjünk félre, de hát itt ez sajnos nem működik. Na mindegy, a lényeg az, hogy itt vagyunk azon a részen, ahol ugye a hajókikötő van, ahol leszálltunk az első napon, és akkor elindulunk arra, ahol lesz a bazár. Ez pedig itt már az 1664 óta működő egyiptomi bazár, és a bazár onnan kapta a nevét, hogy régen Egyiptomból hozták ide a fűszereket. Szerintem ez a mai nap sincs másképp, viszont sokkal inkább felhígultak a kofák, és már nem csak fűszereket, hanem teákat, illetve szuveníreket is árulnak itt. És már itt lehet érezni ezt a finom fűszeres, fahéjas illatot. Itt elől is van egy fűszeres, és aztán itt végig fogunk menni ebben a fedett bazárban, és megmutatjuk, hogy mi mindent lehet még kapni. És tényleg nem csak fűszer van itt, hanem látjátok, vannak arany és ezüst ékszeresek, illetve a másik irányba mindenféle szuveníreket lehet kapni. Mindent, amit a nagy bazárban is. Ez is olyan, mint a nagy bazár, csak kicsiben. És itt is nagyon erőszakosak az árusok, már hogyha arra fordítod a fejedet az ő portikájuk irányába, már azonnal erőszakoskodik, és próbál kóstolót adni, de tudjuk, hogy ez a kóstoló mivel jár, vásárolnod kell, hiszen itt semmi sem jár ingyen. Igen, arra viszont kíváncsi vagyok, mert tegnap azért jól lealkuttuk a dolgokat, amit vettünk, hogy itt vajon mennyire tudnánk lealkudni, hogy itt jobbak az árak, jobban belemennek az alkuba, vagy pedig azért noszogatni kell őket. Szerintem ugyanaz, mint a nagy bazár. Ne tápláljunk kétségeket szerintem ezzel kapcsolatban. Itt van lépesméz. Rengelinél is volt, ezek szerint szeretik itt a lépesmézet elrákcsálni úgy, ahogy van. De hogy nagyon egészséges megenni a léppel együtt. Vannak aztán itt török sajtok, különböző török sajtok, ugye ezek is nagyon különlegesek itt. Hogyha megnézitek, itt olyan bélbe van beletöltve, vagy bőrbe, ami rajta van még a szőr is. És egy ilyen finom házi szendvicset 260 török liráért kaphattok itt meg az egyiptomi bazárba. Szerintem ez az első olyan stand amúgy, ami nagyon guszta és nagyon szimpatikus nekem. Itt nem erőszakosak, ide tudtunk jönni, meg tudtuk nézni a portékákat, látjuk, hogy tényleg gyönyörű a termék. Szerintem ez szimpatikus, ilyennek kéne legyen az összesnek. És milyen szárított dolgok vannak ott? Azt a kutyafáját, közben lökjél fel. Majd konkrétan az emberek itt fellökik a másikat. Datolja, akkor dió is van, az ott a szélén, az például nem tudom mi, ez a szem. Ez itt? Mercinek ilyenbe kéne este táncolnia.
tényleg mindenféle különleges termék volt, a fűszerektől elkezdve a húsokon át, a sajtokig. Ez egy vizuális élmény volt, úgyhogy ide mindenképpen látogassatok el ti is. Szerintem nagyon érdekes. Úgy néz ki kb. Mint a fodrásznál az a búra, ami alá beülsz, de amúgy pedig egy telefonfülke. Most itt az aluljáron keresztül megpróbálunk átmenni a túloldalra, mert átmegyünk az ázsiai részre. Ez nem egy megszokott aluljáró, itt is tele van árusokkal. Itt árulják a sálakat, a napszemüveget, természetesen minden hamis. Átmegyünk itt ezen a hídon, hogy átjussunk a Taksim városrészbe, és annak az érintésével szeretnénk majd átmenni az ázsiai oldalra. Milyen sokan horgászkodnak, mi? Igen, nagyon sokan horgásznak, és akkor közben szól itt a zene elől, élvezik az életet, és akkor gyűjtik az ebédre valót. És azért itt azt észre lehet venni, hogy 10 emberből körülbelül 8 az dohányzik. Szóval olyan szinten pöfékelnek, hogy ilyet még sehol nem láttam, hogy tényleg ennyi ember, és legyél bárhol, hogyha vársz a buszra, éttermekbe, tényleg piacon, akárhol pöfékelnek, mert hát ez is hozzátartozik az ő kultúrájukhoz valahogy, amikor megisznak egy teát, akkor jól esik nekik, vagy akár valakivel beszélgetnek, vagy simán ellazulásként. Most átjöttünk egy másik városrészbe, ugye? És itt egy olyan részen vagyunk, ahol mindenhol ki vannak települve ezek az ilyen szaniterárusok, meg a házfelújításhoz árulják a mindenféle dolgaikat, meg kertbe. Ez is tök érdekes, hogy itt sétálsz, és akkor tényleg az összes árus így ki van települve. Valahol nagy műsorozások vannak, sokan ott fotózzák meg, videózzák. Iskolásoknak szerintem kezdődik a szünet, jön a vakációidő, és most van az évzáró, gondolom, azt tartják most ilyen nagy banzájjal, előbb a gyerekek éjjeneztek, meg locsolták egymást vízre. Felsétáltunk és megérkeztünk a Galata toronyhoz, ami a 14. században épült, és hogyha felmész, akkor a városra egy 360 fokos panoráma nyílik. Itt lehet megvenni a jegyet, vagy pedig online, 30 euróba kerül. Csak az, hogy felmegy. Szerintem ez nagyon drága, szerintem nagyon el vannak szállva az ilyen belépő árak. Nem tudom, írjátok meg a véleményeteket erről, hogy mit gondoltok, hogy szerintetek ez jó ár, megéri, vagy pedig szerintetek is drága. Kicsit olcsósíthatod a kiadásokat, hogyha veszel egy 15 napos múzeumpaszt, amivel természetesen ide is be tudsz lépni, viszont a Hagia Sophiába nem. Azért itt is vannak árak, itt mögöttem ki van írva a táblára, hogy happy hour 2,80 helyett 2,40 csak a sör. Hát én szerintem az is drága. És mi van a hátizsákodban? Nekem van itt egy söröm, csak félek, hogy felmelegszik. Most a nyílt után mégse ihatom meg. Taxi! Ez a rész nekem nagyon tetszik. Szűk utcák, hűvös van, macskakövek, meg macskák. Micsoda elhagyott épület van itt. Ez a Galata városrész, most a toronytól még egy kicsit feljebb jöttünk, és sétálunk itt keresztül. Középen fut egy villamossín. Pont azt kérdezte az előbb tőlem a Merci, hogy vajon itt jön-e az a villamos, az a tipikus isztambuli piros kis villamos. Mondtam, hogy remélem, tök jó lenne, ha itt elmenne. És most haladunk Taksim tér felé, a Taksim városrészbe. Ez az egyik legismertebb itt Isztambulban, és azt fogjuk ott megnézni. Ha minden igaz, akkor ott közlekedik biztosan ez a piros villamos.
hogy jövünk végig itt, amúgy nézzük ezeket a dönereseket, hogy milyen árak vannak, és azt vettük észre, hogy egy ilyen dönertál az olyan 300-400 lira, egy dürüm, egy ilyen feltekelt, vagy pita, az olyan 200 és 240-280 lira környékén mozog. A mai nap el fogunk menni amúgy az ázsiai oldalon ahhoz a dönereshez, amit a guide-ok a legjobb döneresnek kiáltottak ki itt Isztambulban. Igazam volt, Mercikém? Most jön a piros villamos, igen. Igazam volt. És mit kell róla tudni? Ez a nosztalgia járata Isztambulnak. Tipikus, olyan, mint Pesten. Nem hagyják, hogy jöjjön. Nem zavartatják magukat. Azért óvatosan oda kell figyelnie a vezetőnek. És ahogy itt most sétálunk végig az Iszkilál utcán a Taksim tér felé, gyönyörű kis eldugott utcácskák vannak itt, és amit még erről a villamosvonalról tudni kell, az az, hogy Törökország első villamos útvonala volt, körülbelül 1,5 kilométer hosszan, amit 1875-ben nyitottak meg. Aztán kicsivel kevesebb, mint 100 év múlva, 1966-ban bezárták, és a 90-es évek óta nosztalgia vonalként működik újra. Nézzétek meg, hogy milyen szép épületek vannak itt, gyönyörű szép boltívek és díszes erkélyek. Nekem nagyon tetszik ez a rész, ez eddig a kedvencem itt Isztambulban. Az pedig egy érdekesség itt a városban, hogy ez egy katolikus templom, Páduai Szent Antal templomnak hívják. És nem csak török nyelven vannak misék, hanem angolul, lengyelül és olaszul is. Szóval a Starbucks az azt vallja, hogy gyere be nyugodtan WC-re, mert hogyha bemész, akkor gondolja, hogy lehet, hogy megkívánsz egy kávét, és akkor venni fogsz. Szóval igazából ez egy nemzetközi WC hálózat is egyben, plusz kávézó, és hogyha esetleg kódos lenne a WC, akkor a kuka környékén kell keresni egy blokkot, és azt beírni. Tetszik valami? Én, ha baklavát ennék, akkor nekem kell hozzá teja. De szerintem nem ezek a legjobb baklavás helyek, ami több országban van, hanem inkább ahol mondjuk ilyen házi recept alapján készítik el, nem? Mert ez már ilyen franchise-ként működik. Tudom, van írva, hogy van Londonban, Isztambulban, meg ugye Dubajban, akkor ez már talán kicsit elvesztette a varázsát, azt a különlegességét. Igen. És szerintem úgy is vannak árazva. Big salon, big salon, big salon. Hello, excuse me. No, thank you. Merhaba. Megérkeztünk a Taksim térre, itt is van egy hatalmas nagy csámi, és akkor, hogyha körbenézzük, nézzétek meg, hogy mennyi dökhús van ide felhúzva erre a rúdra. Tök jó. Jól néznek ki amúgy, de mi a legjobbat keressük ma. A Taksim szó amúgy azt jelenti, hogy elosztás, mert régen innen osztott szét az ivóvíz a városba, és ez ma is ilyen tüntetéseknek a helyszíne. Most is látjátok, hogy fel van már kordonozva, mert készülnek a 101. évfordulójára Törökországnak. És sokan innen indulnak el felfedezni a város, mert hogyha megfordulunk, akkor nagyon sok hotel található meg itt. Például rögtön, ami feltűnik, itt van a Sofitel, és akkor innen szépen be tudod járni. Mit csináltál? Csak nem kidobtad a sörös üveget és beletöltötted a műanyagba. És közben ide gyűltek a macskák is, mikor elkezdtünk kutakodni. 30-ba kerül per fő átmenni hajóval innen az európai részről Üszküdárba. Úgyhogy most itt várjuk a hajónkat, kb. 5 perc múlva jön. Pont most ment el az egyik. A tábla alapján 10 percenként fognak most indulni a hajók majd, és akkor kezdetét veszi az ázsiai oldal felfedezése itt Isztambulon belül. Ugye ez egy nagyon tényleg különleges és egyedülálló ebben a városban, hogy 2 földrészen található meg a város és annak a területe. Ugye azt szokták mondani, hogy az európai az inkább a turistásabb, az ázsiai az autentikusabb, nyugodtabb, kevésbé felkapott rész. Most erre vagyunk kíváncsiak, meg fogunk nézni, ott van egy nagy mecset, ahova
azt írták, hogy ingyenes a belépés, azt szeretnénk megnézni, és hogy gyönyörű kilátás nyílik a Boszporuszra, illetve hogy a Melci említette nektek, hogy a törökök elmondása szerint is a legjobb dönert itt lehet ilyen szabad tűzön csinálják, vagy szabad, tehát élő tűzön csinálják, és azon fogják majd elkészíteni. Nagyon kíváncsi vagyok rá, hogy az eddigi tapasztalatok alapján milyen lesz. Feljöttünk a hajóra, megtaláltuk a legjobb helyet itt hátul. Nagyon jó lesz ez a kis hajókázás, megint a Boszporuszon, és ráadásul nem is olyan drága, mert ugye helyi járattal megyünk. És alig, hogy felszálltunk, már el is indult azonnal, egyáltalán nincsenek sokan. Tényleg 30 lírát fizettünk per fő ezért, hogy átmenjünk a Boszporuszon az ázsiai oldalra. Ez, ami borzasztóan tetszik itt Isztambulban, hogy a tömegközlekedés egyáltalán nem drága. Ha megveszitek az Isztambul kártyát, akkor még olcsóbb. Szóval ez, hogy így hajókázhatsz is, mint helyi járaton, nem kell privát túrákra menned, szerintem megér egy élményt. Mert a tömegközlekedés a helyi árakhoz van, tehát a törökök pénztárcájához van szabva, nem pedig a turistához, mert ugye ez a mindennapos közlekedése egy átlag embernek. Igen, és közben itt hátul pedig a Voyager of the Seas nevű tenger- és óceánjáró hajót lehet látni, a másik oldalon pedig a hegy tetején a nagy mecsetet lehet látni, ahova igyekszünk majd most rá. Mindjárt kikötünk. Milyen már, hogy egy videóban egyszerre két földrészen is vagyunk? Szerintem ez marha menő. Feljöttünk a busszal ide, itt vagyunk egészen a hegyen, és megyünk a mecsethez. Milyenek voltak az első buszos élményeid? Már voltunk buszon kétszer, de most ez milyen volt itt az ázsiai részen? Ugyanolyan, mint az összes többi. Ha le akarsz szállni, fel kell löknöd az embert, ha fel akarsz szállni, fel kell löknöd az embert, mert senki nem figyel a másikra. Igen, hogyha nem pattansz fel rögtön, akkor oda csuknak az ajtóhoz. Valakit oda csuktak az ajtóhoz. Hát ez ilyen. Elég figyelmetlenek az emberek, úgy általánosságban. Érsz? Igen. Tessék. Most felmegyünk mozgó lépcsőn a nagy mecsethez, és akkor elmondjuk, hogy mit kell róla tudni. A hivatalos neve Chamlica mecset, ez Törökország legnagyobb mecsete. Óriási méretei vannak, 65 000 ember befogadására képes, van külön rendezvényközpontja, könyvtára, konferenciaterme, 2019-ben nyitotta meg kapuit. Innen tök jól rá lehet látni az európai oldalra, a Boszporuszra, és így az egészet körbe lehet sétálni. El kell takarni a hajat. Melyen? Én ezt tudom. Így. Igen. Ez hátra. Igen. Ez itt lóg, és de így. a hajat kilóg ki. Hol? Hát itt mindenhol. A hajadat el kell takarni. Nem láthatják, De hátul csak is kopasz kilóg. lehet? De. Igen. Ha kopasz lenni nem kéne. Gözlerim seni aradı, sözlerin kalbimde saklı. Neden gelmedin güzel yar? Nerede kaldın ey güzel yar? Itt vagyunk a főkupola alatt, ez 72 méter magas, nagyon nagy, és 6 minarettje van ennek a mecsetnek. O yar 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 güzel yar, az kolların boynuma sar. Gürbet elde geçti ömrüm, ne yaz gördüm ne bir bahar, ne yaz gördüm ne bir bahar.
tudod-e, hogy miért kell eltakarni a hajat? Hát vallási okokból, nem? Igen, vallási okokból. Igazából azért, mert a Koránban is le van írva, hogy szemérmességet kell követni, tehát szemérmességre tanít, és vannak olyan emberek, akik, illetve családok, akik elvárják a családtagjaiktól, a női családtagjaiktól, hogy eltakarják a hajukat. Vannak olyan családok, akik nem, sőt vannak olyan nők is bizonyos országokban, akiknek saját döntése az, hogy ők eltakarják, ezért azt szokták mondani, hogy isteni elkötelezettségből, isteni odadásból csinálják ezt. De vannak a szaudi nők, ugye ők híresek arról, hogy burkát hordanak, Igen. tehát az csak a szemük látszik ki. Igen, igen. Az Tehát is egy akkor mások a szabályok. más kultúra. Így van. Gelmedin yar, nerede kaldın en güzel yar? Bir gün olsun unutmadım, hayalini her gece gördüm, kayıp yollar. Megyünk vissza a helyünkre, amit kinéztünk. Innen körülbelül 45 percet kell utazni busszal, csak fel van újítva itt a jobb oldalon az út, a járda, ezért nem találtuk meg a buszmegállót, úgyhogy most egy buszmegállónyit legyalogolunk, és akkor reméljük, hogy el fogjuk érni. Sikeresen előbb megtaláltuk a buszmegállót, és akkor most várjuk a következő buszt, mindjárt jön. 15C. KC, vagy KC, vagy nem tudom, hogy kell, tök mindegy. Mondjuk úgy, hogy annyira nem még megbízható az utastájékoztatási rendszer itt Isztambulba buszok terén. Valószínűleg a nagy forgalom miatt is, meg hát írta az előbb a tábla, hogy jön a busz, hát nem jön. Van itt ez a Movit app is, de hát ez sem mutat nagy lószart se. A késett busz. Jó sokan vannak rajta. 40 percet utaztunk idáig, ezért a szerencsétlen döneresig. Itt vagyunk a városnak a külperemén. Ilyen előváros, olyan, mint Budapestnek mondjuk Solymár. Most itt vagyunk az isztambuli Solymáron. És eszünk egy gíroszt. Tehát semmi nem stimmel abból, amit most elmondtunk. Ez az a hely, ezért jöttünk ide. Bayramoglu döneres, kérlek szépen, itt fogunk étkezni. Ahogy bejöttünk, leültettek minket, és ez úgy működik, hogy aki gyorsabb, annak az asztalához mész, mert a srác az először intett nekünk, utána jött egy másik, és akkor ő mondta, hogy oda a bejárathoz mutatta, tehát most ez a másik nyer, sajnálom, és akkor rögtön kaptunk hagymát, paprikát és salátát az asztalra. Ezek szerint rögtön jár érte, hogyha már bejöttünk, és akkor itt van, hogy miket lehet rendelni. Dönert fogunk enni, mindenképpen egyet, azt megkóstoljuk, és akkor majd meglátjuk. Itt aztán most terülj asztalkán van. Kikértük a dönerünket, a Merci az rizseset kért, én meg simát, viszont ami nekem nagyon fura, hogy ez a kenyér ez egyszer már megérkezett az asztalra, csak a pincér valamiért azt mondta, aki idehozta, hogy vigye el, tök mindegy. Ami nagyon fura, hogy itt sincs benne szósz. Én egyszerűen nem értem, hogy hol a szósz. Én ezt a finom, fűszeres, ilyen fokhagymás joghurtot, vagy mi a fenét szoktak beletenni, azt hiányolom, úgyhogy mindjárt meg fogom kérdezni, és akkor pontot teszünk ennek a szósznak a végére. Na, szóval megkérdeztem a pincért, azt mondta, hogy itt nincs semmi fajta féle szósz. Hiszen elnyomná a húsnak az ízét, ez ilyen európai szokás, amit ugye mondtunk nektek, de nekünk az a szokás, ez nagyon bejön. Viszont marha jól néz ki, és ez az igazi, ez az eredeti így, hozott nekünk majonézt. Na, ez az, ami nem fog belekerülni soha a kajába. És kóstoljuk akkor meg a húsit. Basszus hús. Ez igen. Azt a mindenütt ez.
Micsoda? Megérte ennyit utazni? Szerintem megérte ennyit utazni ezért. Ez isteni finom. És itt van hozzá ez a házi kenyér. Nagyon finom. Ezt, srácok, ezt ajánljuk, ezt a helyet. De a szósz azért akkor is hiányzik nekünk, de így is nagyon jó. Tomika mit csinál? Feltekerte, majd valahogy megeszi, és a bevállalósak, azok ebbe a zöld paprikába bele szoktak harapni. Ugye igazából nem is lenne zavaró az, hogy ők itt szósz nélkül eszik ugye a dönert meg a dörümöt, hiszen ez az igazi. Viszont ez az első hely az, ahol szaftos a hús, ahol nem érzed azt, hogyha feltekered mondjuk, hogy ilyen porzik a szád, hanem szaftos, te itt bele tudod magadnak tenni a paradicsomot, stb. És ez is megadja a kis szaftosságát. Az előző helyeken azért volt annyira szembetűnő nekünk, hogy nincs szósz, mert száraz volt még a hús is. És ez nagyon idegesítő szerintem. És fel kell töltenünk a kártyát, mert lemerült. Na, ott nem fogadták el a bankkártyát, pedig elvileg ilyen kis boltokba is fel lehetne tölteni, ahol ki van írva, de megtaláltuk az automatát, úgyhogy egy megállót tovább sétáltunk. Hajó már természetesen nem megy, azzal nem fogunk tudni visszamenni hosszabb úton, így el kell buszoznunk, és akkor utána egy rövid vonalon megyünk a hajóval. Megérkezett a busz a hajóállomáshoz. Ha nem nyugodtunk, és mindenképpen szeretnénk hajózni, meg hát ugye másképp az ázsiai oldalról nem is tudunk átmenni, csak metróval, de ott nem látunk semmit. Úgyhogy a 1940-es hajóval most szépen vissza fogunk ballagni a hajó hátán, a hajó fedélzetén, oda Eminönühöz, ahova megérkeztünk még az első nap, amikor az ázsiai oldalról átmentünk az európaira. Mercike feligyekszik a hajóra. Kiülünk. Itt jó lesz? Jó lesz. Neden gelmedin güzel yar? Nerede kaldın ey güzel yar? O yar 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 güzel yar, az kolların boynuma sar. Lassan visszaérkezünk a szállásra, és kipróbáltunk háromfajta dönerezőt. Ugye első nap a legolcsóbbat, második nap az ilyen közepeset, nem a legjobbat a városban, a mostani napon pedig a legjobbat kóstoltuk meg. És szerintem, hát nyilván az utolsó volt a legjobb, Isztambulnak a legjobb dönerezője, ott kaptuk a legszaftosabb húsit, viszont nekem még mindig az a stuttgarti igazi török döneres a kedvencem, ahol voltunk, hiszen ott van benne szósz, ott van hozzá grillzöldség, finom házi készítésű tészta, és a hús is nagyon finom. Én meg voltam róla győződve, hogy mikor idejövünk Törökországban, mindenhol ilyen fantasztikus dönereket, meg kebabokat fogunk enni, de sajnos ez nem így lett, viszont van még egy napunk, úgyhogy kíváncsi vagyok, hogy hát ha holnap megtaláljuk vidéken a kedvenc helyünket. Ha tetszett a videó, akkor lájkoljátok, iratkozzatok fel, és találkozunk a legközelebbi részben. Sziasztok!